Az AI nem fogja elvenni a munkádat, de aki használja, az igen. Ma kétféle ember van a piacon. Az egyik azt mondja, az AI veszélyes, a másik meg automatizál rendszereket épít, 10-szer gyorsabban dolgozik. Mondok is egy példát. Egy átlag marketinges egy nap alatt ír meg egy kampányt, egy másik az AI-jal 30 perc alatt tesztel 5 verziót. Szerinted ki fog nyerni hosszú távon? Az AI nem helyettesíti az embereket, az AI megsokszorozza azokat, akik használják. Ez a különbség. Rengeteget tudok én is mesélni neked, hogy AI előtt hogyan dolgoztam marketingesként, most meg tényleg 1-2 óra alatt komplett weboldalakat HTML-ben programozza nekem az AI, és rakok össze több száz oldalas aloldal gyűjteményeket, ami a SEO-ban aztán az én javamra szolgál. Az AI az hatalmas lehetőséget tárháza. A jövő nem az, hogy AI vagy ember, tehát nem kell különbséget tenni, hanem ember AI-jal, vagy ember AI nélkül. És ez között kell választani. Mindegy, mivel foglalkozol, az AI-t lehet hozzád vinni. Lehet akár chatbotként, lehet akár weboldalatba, tehát annyi millió lehetőség van, lehet akár, hogy a számlázásod automatizálja, vagy a vendégek, ahogy elmentek tőled, azonnal kérjél tőlük, hogy 1 óra múlva egy értékelést. Millió lehetőség van. Ha szeretnél ebbe a új világba csatlakozni, keresd meg és segítek.